Öveges József professzor kísérletein generációk nőttek fel. Diákok százai döntöttek úgy, hogy a természettudományos pályát választják. Halálának 33. évfordulója alkalmából most olyan fiatalok mutatnak be kísérleteket, akik már valamennyien bizonyították rátermettségüket tudományos területen, több elismerést és innovációs díjat nyerve újításaikkal. Svoboda Péter 2007-ben Hungaroszféra nevű gömbrobotjával a Magyar Innovációs Szövetség ifjúsági tudományos és innovációs tehetségkutató versenyén első helyezést ért el. Miután sikeres előadást tartott a NASA konferenciáján, találmányát oklevéllel ismerték el a kínai ifjúsági tudományos versenyen. A Budapesti Műszaki Főiskola gépészmérnöki kara után jelenleg az Óbudai Egyetem villamosmérnök szakos hallgatója. Sziasztok! Mai adásunkban a mágnesességről lesz szó. Egyik legnagyobb ismert mágnesünk maga a Föld. Nem ez itt, hanem a Földbolygó. Ma nem csak azt tudhatjátok meg, hogyan készítettek mágnest, hanem azt is, hogy hogyan készítettek akár egy hangszórót papírból, mágnesből és drótból. Tartsatok velünk! A mágnest Kis-Ázsiában, Magnézia városban fedezték fel. Ezután kapta nevét a magnetit, amely az első olyan anyag volt, ami mágneses tulajdonságokkal rendelkezett. Itt láthatunk egy iránytűt, amit ha így megforgatunk, látszik, hogy mindig ugyanabba az irányba mutat. Ez azért van így, mert maga a Föld is egy nagy mágnes. Északon és délen vannak a mágneses pólusok. Ha ennek az erőterét ábrázoljuk, az körülbelül így néz ki. Minden mágneses anyagnak van erőtere, amit 3 dimenzióban lehet elképzelni, és nagyon egyszerűen lehet modellezni vasporral mondjuk. Fogunk egy lapot, és erre rászórunk vasport, és alárakunk egy mágnest, akkor ez rögtön ez a vaspor be fog állni abba az irányba, hogy a mágneses tere van ennek a mágnesnek. Eddig megismerkedhettünk az állandó mágnessel, most bemutatom nektek, hogyan működik az elektromágnes. Itt van egy drót, amire, hogyha villamos áramot vezetünk, egyen áramot, akkor körülötte mágneses teret fog kelteni. Az összes villamos vezető, tehát fém, bármilyen alakú, hogyha a két végére elektromosságot kapcsolunk, tehát elektromosságot indítunk benne, akkor mágneses teret fog maga körül kelteni. Tehát nézzük is meg, hogyan működik ez. Itt van egy elem, aminek itt a két pólusa. Rákötöm a drótnak az egyik felét. A drótot átvezetem az iránytű fölött. Lehetőleg úgy, hogy az iránytűnek a tűjével párhuzamosan legyen a vezeték. Hozzáérintem az elemnek a másik végéhez, és így az iránytű merőlegesen fog kitérni a dróthoz képest. Ezen az elven csinálhatunk elektromágnest is, ami abból áll, hogy feltekercselünk egy drótot. Azért kell feltekercselni, mert így a körben elhelyezett drótnál az elektromágnesesség középen összpontosul, és hogyha a közepébe rakunk egy vasmagot, itt egy vasrúd látható, és arra lett így rátekerve a drót, az sokkal nagyobb mágnesességet fog így kifejteni, így, hogy a vasmag is van a közepén. Ezt ugyanúgy megnézhetjük, rákapcsoljuk az elemet, akkor láthatjuk, hogy vonzza ezt a vasat. Ugyanígy az iránytűvel is el tudjuk ezt játszani. Ahogy így hozzá is érintem, látszik, hogy kilendül az iránytű. Ha elengedem, akkor visszaáll. Ugyanezen az elven működnek a hangszórók is. Itt láthatunk 3 hangszórót, amiknek az alján mágnesek vannak elhelyezve, egyiken kisebb, másikon nagyobb. Ezek a hangszórók úgy működnek, hogy található bennük egy tekercs, tehát ez a mágnes,
ami itt van az alján, ez benyúlik ide középre, és körülötte egy ilyen tekercs van elhelyezve, de nincs teljesen rögzítve hozzá, így tud mozogni a mágnes rúd körül. Azért van ez a nagy mágnes az alján, hogy még nagyobb legyen ennek a mágnesnek az ereje, ha olyan nagyon pici lenne, akkor nem lenne elég. És így, hogyha elektromosságot vezetünk erre a két pólusra, akkor mozogni fog ez a tekercs, és megmozgatja ezt az egész membránlapot, ami megmozgatja a levegőt, és így hangot hallunk. Ezt meg is nézhetjük. Fogjuk ugyancsak ezt a elemet, rákapcsoljuk. Nagyon sokáig nem szabad rákapcsolni, ezt otthon így nem nagyon próbáljátok ki, mert leéghet ez a tekercs, ami benne van, csak egy nagyon kis időre. Ha egy kicsit hozzáérintem, akkor lehet hallani is, meg látni is majd, hogy kicsit rezeg a teteje. Most megmutatom, hogyan készíthettek pár alapanyagból, amik ide ki vannak készítve, egy hangszórót. Ami kell ehhez az egészhez, egy drót, egy erősebb mágnes, és 2 darab kartonpapír, meg persze ragasztó. Úgy kezdjük az egészet, fogjuk a kartonlapot, és vágunk egy darab ragasztót, ráragasztjuk a mágnest az egyik felére, megfordítjuk, fogjuk a másik lapot, és erre kell spirál alakban rárakni a drótot, ami kicsit nehezebb. Ennél vékonyabb drótot is lehet használni, olyat, ami szigetelve van, ez nagyon fontos. Kezdjük úgy, fúrunk rajta egy lukat közepére, ahol majd átvezetjük a drótot. Hogyha eleve egy olyan kartonpapírra rakjuk ezt rá, ami már ragad, vagy ragasztót vittünk föl rá, akkor sokkal egyszerűbb dolgunk van, mert akkor nem kell közben fognunk ezt a drótot. Itt láthatjuk, hogy spirál alakban szépen föltekerjük, és az egészet rögzítjük ragasztóval. Akkor, ha 2 kivezetésre áramot adunk, vagy rákötjük akár egy MP3 lejátszóra, akkor hangot fog kiadni, hogyha ennek a tetejére rárakjuk, mert a mágnesek és az elektromágneses tekercs teret fog kelteni, változó mágneses teret, annak hatására, hogy rákötünk ugye zenét, és rezegni fog a 2 lap. És mivel a 2 lap rezeg, egymáshoz fog ütődni, és így hangot fog kelteni. Ebből már egy sokkal profibb változatot csináltam itt, ami alatt egy nagyon erős mágnes van, és itt egy vékonyabb, sokkal több menetszámból álló tekercs. Ez itt ki is lett vezetve 2 vezetékre. Ha erre ráadunk elektromosságot, hogy ezt rákötjük egy MP3 lejátszóra, akkor hangot fog kiadni, rezegni fog. Itt láthatunk egy ilyen kis mikrofont, ami eddig rajtam volt. Ezt most közelebb rakjuk a hangszóróhoz, hogy hallhassuk, hogy hogyan megy benne a zene. Mai adásunkban megtudhattuk, hogyan készíthetünk mágnest, elektromágnest, vagy akár hangszórót. Ha tudjátok, csináljátok utána ezeket a kísérleteket. Találkozunk a jövő héten. Sziasztok!